Nagyon sok szeretettel köszöntünk benneteket a nemzetközi kerekasztal beszélgetésünkön. Azért, hogy vendégeink is értsék, amiről beszélgetünk, amit én mondok, angolul is el fogom mondani, illetve két tolmácsunk segítségünkre azért, hogy mindenki értse a mai témákat. So, welcome to the Hungarian island. Thanks for coming. And first of all, let me introduce our host, Mr. László Torockai from Mi Hazánk. Mi Hazánk elnöke Torockai László. Abban a szerencsés és kivételes helyzetben vagyunk, hogy szinte egész Európa minden tájáról, északról, nyugatról, délről, középről jöttek nemzetközi vendégeink. Engedjétek meg, hogy őket is bemutassam. Let me introduce our international guests from different parts of Europe, different countries of Europe. First of all, let me greet Mr. Andreas Feinmark from Alternative für Sverige, who is the member of Board of Directors. Köszöntöm András Feinmarkot, aki a Svéd Alternatíva nevű párttól érkezett, ő az igazgatósági tanács tagja. A következő vendégünk, aki a beszélgetés egyik szószólója lesz, felszólalója lesz, Gunnar Lindemann, Németországból, aki a berlini regionális parlament tagja, Alternativa für Deutschland párttól. Our next guest is Gunnar Lindemann from AFD. He's a member of the regional parliament in Berlin. Velünk van még Marco van der Bongár Hollandiából, a Forum for Democratia pártnak a kelet-közép-európai vezetője. We have here Marco van der Bongár from Forum for Democratia. He is the manager of Central East Europe. Nagyon sok szeretettel köszöntöm köreinkben Szekeres Tamást, aki a bulgár újjászületés pártnak a külügyi koordinátora. Let me introduce yourself, Mr. Tamás Szekeres from Revival Movement from Bulgaria. He's the coordinator of foreign affairs here. And don't forget that we have two very nice ladies to help us in translation and interpretation. Miss Dalma Vörös will be with us. Az egyik tolmácsunk Vörös Dalma fog segíteni magyarra fordítani a vendégek szavait. And our other interpreter is Miss Angelika Kis, who will be translating from Hungarian to English. A magyar-angol fordítást pedig Kis Angelika fogja segíteni. So let's start, csapjunk is bele. Egy-két szót szeretnénk hallani minden résztvevőtől, hiszen valószínűleg a többség nem ismeri azokat a pártokat, azokat a vezetőket, akik itt vannak velünk. I'd like to ask you to introduce yourself in a few sentences, but before that I will give the microphone to Mr. László Torockai to say a few nice words to our guests. Megkérem Torockai Lászlót, hogy kezdje meg a bemutatkozást, bár neki nem kell bemutatkozni, de azt gondolom, hogy övé legyen az első szó. Köszönöm szépen! Csak egy pár szót szeretnék úgy szólni, hogy felállva hozzátok, mert hogy az eredeti program szerint én már a megnyitón köszöntöttelek volna benneteket, viszont én még a parlamentben fogadtam öltönyben 40 fokban a külföldi vendégeket, viszont most már itt vagyok veletek, egy kicsit könnyedebb ruházatban a Magyar Szigeten, és szeretnélek először is benneteket köszönteni itt a Magyar Szigeten, hiszen idestova 20 éve rendezzük meg a Magyar Sziget Fesztivált, amely elég nagy utat jár be, hiszen elindult onnan a Dunakanyarból, és aztán most éppen itt van a délvidék határán, és ennek a 20 évnek egy nagyon-nagyon hosszú története van. Mi nem változtunk semmit, a Magyar Sziget sem változik, legalábbis eszmeiségét tekintve semmit, de azért az idők azok változnak, és az elmúlt 20 évben sok minden változott, például mi magyarok is, de tovább megyek, mi európaiak is kevesebben.
vagyunk már, számbelileg is, mint 20 évvel ezelőtt. Úgyhogy azt gondolom, hogy ezt a Magyar Szigetet ezt most újra meg kell majd erővel töltenünk, és a következő években most már kihasználva azt, hogy a Mi Hazánk mozgalom parlamenti párttá vált, az erőforrásainkat is részben ennek a gondolatnak és például az ilyen fesztiváloknak a támogatására kell majd fordítanunk, hogy újra el tudjuk majd érni ne csak a régi harcosokat, hanem azokat a fiatalokat is, akik óriási veszélyben vannak, hiszen őket elsősorban most már a közösségi média világa neveli, az okostelefonok nevelik, és akkor, amikor mi ezt a Magyar Szigetet elindítottuk, most már több mint 20 évvel, 21 évvel ezelőtt, akkor is tudtuk, hogy nagyon nagy bajban van a magyar fiatalság, rengeteg veszély leselkedik a magyar fiatalságra, de akkor még nem az okostelefonok neveltek minket, akkor legfeljebb attól kellett aggódni, hogy mit mond a tévé, de azt könnyen ki lehetett kapcsolni. Az okostelefon az most nekem is itt van a zsebemben, tehát azt nem olyan egyszerű ignorálni és kiiktatni az életünkből, már pedig az algoritmus az ott van, mindenhol vezet minket, sőt engem is most az algoritmusok vezettek ide, mert a GPS-t használni kellett, mert ugye dugó volt az autópályán, és valahogy ide kellett érni. No, úgyhogy nagyon fontos, hogy itt vagytok, nagyon köszönjük ezt nektek, az óriási nagy feladat az, hogy segítsetek nekünk abban, hogy tényleg újra a Magyar Sziget, az ország, a Kárpát-medence, és akár Európa legfontosabb ilyen nemzeti fesztiválja legyen majd. Mi ehhez minden támogatást megadunk, nem csak szervezésben, hanem nyilván anyagi erőforrásokban is. Igyekszünk a következő években legyőzni a liberális túlsúlyt, de ez nélkületek, ez önök nélkül nem fog menni. Tehát az a kérésem, hogy gyertek, legyetek itt közöttünk, és hívjátok minél több ismerősöteket, barátokat közénk ide a Magyar Szigetre, úgyhogy újult erővel 20 év után folytatjuk tehát a Magyar Szigetet. Úgyhogy ez volt az én köszöntőm, ami 1 órakor elmaradt. Viszont akkor most én visszaülnék, és ez is lesz majd a javaslatom, hogy mindenki maradjon ülve, mert az egy kicsit bonyolult lenne, így is angolról, magyarra fordítva, fölállunk, leülünk. Szerintem akkor maradunk ülve, és ezt senki nem vegye sértésnek. Hát én magamról azt mondta János, hogy mutatkozzak be, magamról nem akarom az időt ezzel nagyon rabolni, a Mi Hazánk mozgalom elnöke vagyok, amikor a Magyar Sziget gondolata kiröppent a fejemből, akkor a 64 vármegyei ifjúsági mozgalom vezetője voltam, de egy dolog az nem változott, hogy Torockai László vagyok, úgyhogy szeretettel köszöntöm a vendégeket, és várom a kérdést. Okay, so our president, Mr. László Torockai, has just welcomed all the people gathering here in Magyar Sziget, which is basically a 20-year-long entertaining and ideologically important program of our country in Hungary. As you know, he is the leader of this movement, our homeland movement in Hungary, and from this year he has become the leader of the political party in the Hungarian parliament. Thank you, köszönjük szépen. Andreast kérem, hogy mutatkozzon be. Please, Andreas, say a few words about yourself and your party. Okay, I will stay English. Thank you very much. So my name is Andreas Feimark, and I'm a representative of Alternative for Sweden. Our party is an anti-immigration party. We want to stop the mass immigration to Sweden, and we also would like to start a repatriation of at least 1 million immigrants from Sweden. We also have a very critical view on the EU. We want Sweden to leave the European Union. We are also against NATO. We don't want Sweden to be a member of NATO, and we want to stop the ongoing joining of NATO. Yeah, thank you. Szóval Andreas Svédországból jött, és a Svéd Alternatív Pártnak a képviselője, és azt hangsúlyozza, hogy Svédországban ők az a párt, akik szeretnének tulajdonképpen az EU-ból kilépni, abszolút migráció ellenesek. Ugye
Svédországban nagyon megnőtt a migránsoknak a száma, és ugyancsak NATO ellenesek, tehát most már nem állnak a NATO pártján, tehát ki akarnak abból is lépni, és nem támogatják az ideológiát. Thank you, köszönjük szépen. I will ask Gunnar to talk about the AFD and himself. Most megkérem Gunnar Lindemant, hogy a pártjáról és néhány szót önmagáról szóljon. Yes, thank you very much for invitation. I'm glad to be here. We have a good relations to Hungary for a lot of reasons. First, it started in 1989. You know, a lot of Eastern German people fled from East German dictatorship to Hungary in a German embassy, and then Hungary opened the border. And of course, my area, I'm from Berlin-Marzahn. We have a city friendship with Budapest 15th district, so we have long relations. We like Hungary, we love Hungary. I am a member of the Berlin Regional Parliament. It's special. In Germany they have 16 regional parliament. Only Berlin, the capital, has its own regional parliament. Other cities don't have. Only regions have the regional parliaments. I am elected the second time direct in my area in Marzahn, and I am from the party AFD, Alternative for Germany. Our party want to stop the migration. We want to secure the border. We want to secure the EU outside border, if not possible the German border. We want to return refugees. We are anti-sanctions, against the sanctions against the Russian Federation, because this sanctions policy is bad for our German economy. Ő pedig Berlinből jött, az ottani berlini alternatív pártnak a képviselője, és 1989 óta nagyon jó kapcsolata van Magyarországgal, nem csak azért, mert nagyon sok kelet-német volt, aki elmenekült és Magyarországra jött, hanem azért is, mert a 15. kerülettel egyfajta testvérkapcsolati kapcsolatban van a pártja, így járt már nálunk többször Budapesten. Az ő pártja is antimigrációs párt, és ugyancsak ellenzik az oroszokkal szemben kivetett szankciókat, ami most aktuális. For Europe, EU politics, our party say we need a reformation of the European Union. We don't need a dictatorship of Brussels. We need a Europe of the fatherlands. We just need an economic European community for economic work, but not this dictatorship from Brussels. Then, of course, very important topics in Germany now, I don't know how it is in Hungary, is energy and gas politics. We are pro-nuclear power plants politics, because we say it's a cheap electric energy for our people. We need. It's very, very important for us. Tehát arról beszélt, hogy az atomenergiával kapcsolatosan is ők amellett vannak, hogy az atomenergiát továbbra is használni kell. Az Európai Unióval kapcsolatban pedig azt mondják, hogy olyan reformokra van szükség, ami valóban az európai emberek érdekéért van, és elutasítják ezt a brüsszeli diktatúrát. And I'm glad to be here. Thank you. És nagyon örül, hogy itt lehet. Now let's move further to the south, to South Europe. Akkor most menjünk Dél-Európába, és szeretném nektek bemutatni Szekeres Tamást, aki bár Magyarországon született, de egyre több időt tölt, sőt most már azt gondolom, hogy az év nagy részét Bulgáriában tölti, és azt gondolom, hogy félig meddig már bolgár lett. Nem véletlen, hogy a bolgár Vazraždane, a Revival, he is the member of the Revival Party today. Tamás, could you say a few words about yourself and your party, please?
Thank you so much for the invitation. In the name of the Bulgarian Review Wall movement, I greet every Hungarian brothers from our homeland movement. Our national movement in Bulgaria has been founded in 2014. It registered in the beginning, in the first few months of the 2015 year. Hát ő is elmondta, hogy az újjászületés pártját 2014-ben alakították meg. It's very important that we are a patriotic, national conservative party. Ők is nagyon hazafias, nemzeti konzervatív pártként vannak számon tartva Bulgáriában. Also important that we are not only a political party, we are a national liberation movement. És nem csak a hazafiasságukról híresek, hanem ők nemzeti szabadság elvű párt. The most important points of our party is defense of the traditional Bulgarian Christian family. Az egyik legfontosabb pontja vagy elve a pártnak a keresztény családok védelme. Also defense of the Orthodox Christian ideology, religious ideology. It's very important that Bulgaria is the homeland of the Slavic Slavic Orthodox. És nagyon fontos a keresztény ortodox hagyományoknak a védelme, és kiemelte, hogy ugye Bulgária tulajdonképpen a szláv ortodox hagyományokat is őrzi. It's also very important that our national liberation movement is EU-skeptic political party. Az ő pártjuk is fontos kihangsúlyozni, hogy EU-szkeptikus párt. The fact that we are EU-skeptic doesn't mean that we are against Europe. We are against the European Union as nowadays we know it, but we support the idea of Europe, of the nation, of the independent Christian national states. Az Európai Unióval való szkeptikusság nem azt jelenti, hogy EU ellenesek lennének, hanem inkább úgy tudják elképzelni Európát, mint együttműködő térség, hogy független államoknak az együttműködése történjen meg. And this idea, by the way, completely has a correlation with the idea of the Hungarian our homeland movement for the northern civilization from Lisszabon to Vladivostok. És tulajdonképpen ez a politikai ideológia teljesen párhuzamos azzal, amit a Mi Hazánk is képvisel. We are completely agreed that Europe has not to be divided between Western or Eastern Europe. Europe is one whole cultural and civilizational territory, which one main part is Western, Catholic and Protestant half, and the other half is the Orthodox Christian half, which representatives we are from Bulgaria. És úgy gondolja, hogy nem kellene megosztani Európát keletre és nyugatra, hanem inkább azt mondani, hogy Európa egységes, ugyanakkor abban sokszínűséget mutat, hogy van egy keresztény, nyugati keresztény oldala, és van egy ortodox, keleti ortodox része. Other very important point of our party that we are completely against the Northern Atlantic Treaty Alliance, or the NATO. We are against the Bulgarian NATO membership, mainly because there was nothing like national referendum or any kind of question to the address of the Bulgarian nation. So the Bulgarian nation had no choice to decide if they want Bulgaria to be member of the NATO alliance. Ők is ellenzik a NATO tagságot, tehát Bulgária NATO tagságát, és a probléma az, hogy nem volt semmiféle népszavazás erről, tehát a népet meg sem kérdezték, hogy mi a véleménye erről a kérdésről.
Unfortunately, there was no national referendum about the Bulgarian EU membership as well. És ugyancsak elmaradt a népszavazás arról, hogy Bulgária EU tag legyen. So we are completely about to organize this kind of referendums in the future, and as we can see the situation, we can be quite sure that Bulgaria won't stay membership of the EU and the NATO if we will become one day, and one day it will happen, when we will become a governmental party in Bulgaria. És nagyon úgy néz ki, hogy most nekik kell megszervezniük ezt a népszavazást, és úgy tűnik, hogy a bolgár lakosság nem fogja megszavazni a NATO tagságot, hanem ellene megy az ideológiának. It's very important that we have a right for this kind of referendums by the Bulgarian constitutions. There are few laws which are strengthening these memberships, but they are not above the constitution. Az alkotmány szerint jogukban áll népszavazást tartani ilyen kérdésekben, és ha bár van is olyan jogszabály, ami megerősíti a NATO, illetve az EU-s tagságot, illetve az emellett szólnak, alkotmányos jog alapján ezt igenis újra lehet szavaztatni. Also, other point of our party that we are completely against foreign military personnel and military bases on the territory of Republic of Bulgaria. És ugyancsak teljes mértékben ellene vannak annak, hogy katonai bázist építsenek, vagy alakítsanak ki Bulgária területén. So we will have a referendum or parliamentary decision about it. És ugyancsak népszavazás és majd parlamenti döntés kell, hogy erről szülessen. And in the end, I would say another important point, as Russia historically is the product, cultural civilization and even ethnographical product of Bulgaria, the historical Bulgarian Tsardom, common religion, very similar language. Russia 2 times is a liberator of Bulgaria. We are completely against the sanctions against the Russian Federation. Ők is ugyancsak ellene vannak az Oroszországgal szembeni szankcióknak, már csak azért is, mert Bulgária úgy tekint Oroszországra, mint egyfajta tulajdonképpen produktumára, aki ugyanúgy a cári, történelmileg a cári rendszert mondhatta magáénak. Thank you so much. Köszönjük szépen, és most kalandozzunk egészen Nyugat-Európába. Now let's move on to the most western part of Europe. Marco van der Bongard will talk to you about himself and his party. Marco van der Bongard fog néhány szót szólni magáról és a pártjáról. Jó napot, Ásotthalom! Köszönöm szépen! Köszönöm szépen, Magyar Sziget! Köszönöm szépen, Kovacskán László, a vendéglátást. Nagyon örülök. Köszönöm szépen! Now you all know the Dutch can love Hungary and they can love the Hungarians, so thank you very much. I'm from Forum for Democracy International, responsible for Central Eastern Europe. I'm also responsible for a local part of our party, for Forum for Democracy in Zoetermeer, which is close to The Hague, with 130,000 people. So, and I'm voted in, I'm very proud for that. But the reason I'm here is for the Central Eastern Europe relations. So once again, thank you. Hát a saját pártján belül ő képviseli tulajdonképpen a közép-kelet-európai régiót. Forum for Democracy is a party which started in 2016 and we started with a referendum against the entry of Ukraine into the EU. A pártjuk 2016-ban alakult, mégpedig azzal a népszavazással, ami arról szólt, hogy Ukrajna belépjen az Európai Unióba. As we see now, it was for the best and it would have not gone so far
as the conflict has gone now. So this is our position in this conflict. Furthermore, Forum for Democracy is for nations. So all countries should have been and should be sovereign, also within Europe. Ugyancsak azt gondolja a párt, hogy az Európai Unióban minden egyes nemzetnek szuverénnek kell maradnia. Every country should have the right to say who is allowed to enter and who is not allowed to enter their country. Minden országnak megvan ahhoz a joga, hogy eldönthesse, hogy ki az, aki beléphet az Európai Unióba, vagy ki az, aki nem. And I think that Ásotthalom is a very good example for how it should deal with illegal migration. You should offend them with fences. És Ásotthalom nagyon jó példának tűnik abban, hogy hogyan kell magatokat megvédeni, és az országoknak hogyan kell magukat megvédeni. Like in 2015 there was a tsunami. In 2020 I was here. I was still seeing some migrants coming in, and now I'm here again. And when I just drove by the benzinkút, tankstelle, I saw 5 sitting in the shadow again. So we're not done. We still have to work. 2015-ben egy migrációs cunamit láthattunk, és ő akkor is itt volt, és most 2022-t írunk, 20-ban is itt volt, és még most is azt látja, itt elment a benzinkúthoz, hogy 5 ember szintén át akart jönni a határon, tehát nem vagyunk ezen túl, ezen a kérdésen. So this is the reason why I'm here, to be here, to learn from you, and I hope you can ask me questions later. Thank you. Ez az, amiért itt vagyok, hogy ezt erősítsem én is, és később majd várom a kérdéseiteket. Thank you very much for your introduction. Nagyon szépen köszönjük a bemutatkozókat. And now we should start with a topic that has been with us for more than 2 years now, and it's still with us, and we haven't touched it yet. Most beszéljünk egy olyan témáról, ami már 2 éve itt van velünk, most azért annyira nem hangos a róla szóló kommunikáció, de még itt lesz velünk, és ez nem más, mint a Covid. And we will start talking about the Covid. The question is it a real threat, or is it an artificial panic? Vajon hogyan ítélik meg vendégeink? Ez egy valós veszély, vagy ez csak egy mesterséges pánikkeltés? First of all, I would like to ask Mr. President László Toroczkai to start the topic. Kérem Toroczkai Lászlót, hogy kezdje el a gondolatmenetet. Mielőtt a konkrét kérdésre válaszolok, nyilván a mi álláspontunkat ismeri itt a közönség a legjobban, tehát erről fogok majd a legkevesebbet beszélni. Előjáróban csak annyit, hogy azért is ezt a 4 pártot hívtuk meg ide a Magyar Szigetre, mert bár itt a bemutatkozásoknál reméltem, hogy ez ki fog kristályosodni. Ki fog fordítani egy dalma, vagy te? Tehát, hogy ez ki fog majd kristályosodni,